Tokabokával, szóval, hát, hogy is mondjam. Gergő azt mondta nekem, hogy a Tokabokában ez az emeletes ház már soha többé nem lesz elérhető. Mit látok? A pofámba nyomja, hogy építsem meg az emeletes házat. És szerintem az első részt azzal kéne tölteni, hogy be tudjam rendezni. Szóval igazából kezdjük el! Oké. Hát tegyük ide. Ez jó lesz ott. Most úgy. Emeletesen. Nem lehet rárakni. Mondjuk lesz 3 kölyök. 2 felnőtt abba a ágyba. Mondjuk egy szobába, az elég rossz. Jó, nem az. De egy szobába, nem, tudod mit? Én idióta. Oké, felmegyünk akkor. Megnézzük, hogy fent jobb lenne a szoba. Na köszi, hogy kinyitják össz. Én avatáromat akarom már, bocs. Itt vagy. Na végre. Lehet nyitogatni. Hát itt szerintem ez itt tökéletes lesz. Ez lesz itt a child szoba. Jó, tudom, hülyén hangzott meg minden, de a child az angolul gyerek, szóval illik rá. Mami, semmi? Amúgy azt se tudjátok, mit mondtam, szóval ha-ha-ha. Meg szerintem nem volt annyira hallható. Oké, egy festmény, amit majd a gyerekek leszaggatnak. Mami, semmi? Na szóval. Majd egy szekrény, amit majd a gyerekek leszaggatnak. Festmény. Nem szekrényt akartam mondani, de festmény. Hát, akinek nem volt rendes gyerekkora, annak ilyen fogasa volt. És aki nem akarja látni a festményt, az... mondjam. Halloweeni update-tel bejött kis szőnyeg. Legalábbis nem rémlik, hogy eddig lett volna ilyen. Nem játszottam. Mi az, hogy koletteljem? Te idióta vagy? Lent még dolgunk van. Gyere, menjünk le. Amúgy ezek... Van egy olyan érzésem, hogy ez nagyon sok idő lesz. Hajrá, hajrá, menj már le, menj már le. Első izé az, hogy beágyazzuk, vagy mi az. Gyere ki! Kösz. Akkor ezeket tüntessük el valahogy. Hát, hogy kell eltüntetni? Ott a kuka. Eddig is így kellett eltüntetni tárgyakat. Hát... teszünk le egy kismacskát. Azt hiszem valahonnan lehetett beszerezni kismacskát, igaz? Igen, valahonnan be lehetett szerezni kismacskát, meg ilyesmiket. Ja, tényleg ide tesszünk akkor egy kanapé. Ha oda letettem volna, én biztos meghalok magamon. Úgy? Tévét? Na, így lehet tenni tévét. Az király. Ilyen kis rádiót.
Ide egy vészhelyzet esetére. Ez is volt eddig? Annyi minden változott. Fúj! Szemét. Nem. Ja, hogy ez padló minta, baszki. Legyen ilyen. Úgy. Ha valaki bejön, akkor meg tudja törölni a lába. Ezt nem lehet forgatni. Akkor ott marad. Hány szőnyeget rakjak még ide? Mondjuk ide egyet, és ide egy utolsó kört. És középre egy szellemet. Jó, azt hiszem túlzásba vittem a szőnyeget. Tényleg itt van a fűnyíró, ugye? Kell az öntözőkanna, és a öntöző maga. Ez nagyon vicces. Azt nem tudom, mit öntöz, de azt majd kitaláljuk. Valahogy. Tényleg, fürdőszoba. Meg ide még kéne asztal is. Doboz. Aha, ezek játékok. Aha. Tudom, hogy ez egy macska izé, meg minden, de ez most egy macskaház lesz. És macska kajával teli. Macska kaja. Beleteszem a házába. Ha majd szerzünk macskát valahonnan, akkor ezt fogadja őt. Hogy készültünk rá. Ne az, hogy a kis elmélese készült. Kell egy pálna. Kell egy szívecskés pálna. És kell egy óra. Büdös. Mi büdös? Miről beszélek most? Néha olyanok a... megvan, itt vannak a növények. Na menjünk csak ki az udvarra. Ne haragudjatok, ha kicsit összeszórt vagyok, szétszórt vagyok. Összeszórt, milyen szó ez? Azt csak úgy odaraktam. Hát egy kicsit mostanában van suli. Ez kell nekem? Hát a maszkal ezt elcsesztem, azt hiszem. Az ajtóra tegyük rá, hogy egy kicsit rejtélyes hangulata legyen. De ezt nem akartam, de... Tudom a lakhelyedet. Néha olyan random dolgokat mondok, hogy azon még én is meglepődök. Mint például most véletlen elpufáztam azt, hogy tudom a lakhelyedet. Tudom, hol laksz. És figyellek.
Ez olyan kb. Mintha egy nagypapának azt mondanád, szia! Csak 1 év múlva fog rá válaszolni, de végül is addig megöregszel. Jó, hogy itt... Ja, ez eddig is volt. Majdnem meglepődtem, mikor nem is kellett volna. Mondjuk akkor hülyének néztetek volna. Be kell vallani. Valaki, ha mondta volna, hogy itt is van udvar, én ide tuti csinálok valamit, de én most mit? Ember, most mit? Ez legyen egy sima udvar, aztán kész. Nem tudom. Hát... Ez csak egy ilyen lesz. Tökéletes. Jó, nem lehet levágni. Túlöntözlek titeket. Koledd. De meg... Jó, kb. Az alsó résszel meg vagyunk, mondjuk azt. Aztán nem tudom, milyen szerencsétlen család az, aki felül tartja a konyhát. És lent a nappalit. Hát ez egy szerencsétlen család, mondhatni. Na már is jöhetsz, csak te kell lesz. Vagy most hozzam át a egész szobát ide? Lusta szobát? Miért ne? Nektek csak egy pár vágás, de nekem csomó idő lesz. Álljatok már. De amit nem vettem fel videóra, az alatt ide alulra megcsináltam a konyhát, hisz rájöttem, hogy hé, itt nem volt plusz egy kicsi rész. Hát ide pakoltam. Legalább most már jó. Ez a csengő még mindig szar. Az udvar nem változott semmit. Irány! Suhány! És komolyan. Miért vagyok olyan okos, hogy... A büdös. De amúgy... Kérlek, gyere, nyíj ki, kérlek. Köszi. Úgy nem értem, miért kell megvárni, még kinyílik. Igen, itt már van szoba. Hát szerintem én ide rakom a jó székeket. Így. És asztalt, ezt a nagyon picit rakom. Hát, az erkélyen mit nézegetsz? Semmit, szóval hagyd abba. Ha megnézel valamit, akkor bocs. Nem fért ide, cső. Amúgy itt mit csináljak? Most őszintén ide mit tegyek ebbe a kis sarokba? Ide teszem a WC-t. Hatalmas agyam van. A WC-k amúgy is picik szoktak lenni. Szóval ez így jó. Nem értem, ki akar nyomorult lenni, de én nem. Szóval ide tesszük. Hát
tükör... Egy kicsit félrecsúszott, maradjunk úgy. Várja. Hát így egy kicsit javítottunk a helyzeten. Közben, ha szipogok, azért bocsánat. Csak hát... Misi? És itt néha úgy megutálom, hogy nyakon tudnám verni, de nem teszem, hiszen tudom, hogy én szívnám meg. Nem azért, mert annyira erős. Kus. Hanem azért, mert ismerve, hogy mennyire hülye, kitörni a fogát. Misi, te szólsz bele a videómba, mit vártál? Közben ezek a sütiről vitáznak. Anya, milyen süti? Hát én nem is vitázunk, ne kaverd már szó. Misi? Árulkodós. Itt nincs függő. Mi? Hol volt a függöny? Ne vitt. Ez egy tájkép, ne vitt. De ahogy most én hol találtam ablakot? Most komolyan, én hol? Én azt most nem találom. Vagy nem az ablakot keresem. Mármint de azt keresem, és Hol van? Mi van? Nem az ablakot, a függönyt keresem. Nem ez. Nem itt. Itt a függő. Én vaksi. Meg kell hagyni, eléggé vaksi voltam ahhoz, hogy ne vegyem észre. Már bocsi. Na nézzük. Szép naplemente lett. Most hol fogom megtalálni a napot? Mert hogy... ha ott tart, értem. Így. Ez mi legyen? Legyen ez is egy ilyen chilles, lazuló szoba akkor. Csak ez egy olyan közös. A macskának itt is lesz egy háza, csak most szólok. Ha nem gondolok egy percre is a macskára, már elfelejtettem, szóval gondolnom kell rá. Kell ide egy macska játék. Ennyi macska kaját se spónoltam még le soha, de akarok macskát! És így? Párna. Nézzük most. Hát most kb. Úgy elfogadható. De ezzel az üres térrel mit csináljak?
Mert már 2 lazulós szoba is van. Vagy ilyen, hogy mondjam, szoba. Szóval ezzel most mit csináljak? Én nem tudom. Erről jutott eszembe. Ide rakok egy tévét. Mindenhova kell a tévé. A földre egy rádiót, zenét. Egy naptárat ide a földre. Aztán nem ragaszt... nem. Várjál. Egy játékot ide. Aztán egy ilyen macskapedelt ide. Olyan szavakat találok hirtelen, az magamra se ismerek. De amúgy oké. De ezzel a térrel mit kezdje? Azt a napfejet figyeltétek volna, de ezzel a térrel most mit kezdjek itt? Ez mi legyen? Milyen tér? Legyen egy második konyha, vagy mi? Megvan! Nem volt hová tenni ezeket a izéket. Seprűket. Ha ez lesz a ilyen raktárféle hely. Amúgy az most rémlik, hogy sehova se raktam kukát. Mert az most így 50-50. A WC-hez raktam kukát. Mondjuk a WC papírt lehúzod a WC-n, de azért na. Igazad van, ön beletek is idióta, de szóval... Hát ez lesz olyan mosószoba. Nem mosdószoba, mosószoba. Azt hiszem ezt elkezdtem. Hát, ide tegyek valamit. Ide egy órát. Kéne valami, ami elvonja a figyelmet az ürességről. Egy emeletes ágy. Hát. Szerintem az ágyjal kész vagyunk, szóval. Nézzük meg az új... Schreiber. Már semmi? Oké, Colette Frischis. Vagy mi? Nézzük, elfogadja-e? Toppelgés. Persze, hogy csináljak én. Mi? Free gift, ingyen ajándék. Miért? Azt a szemet figyeljétek. Egy táska. És most itt hagyjuk. Free gift. Ez kell nekünk. Ez itt. Istenem, csak olyanok jönnek, amik nekem nem kellenek. Mögre. Úgy, az itt most szokás, hogy ilyen... Egy nyuszi, oké? Csak itt most... Ami nem tudom, mit várok most. Jaj, de cuki vagy. De a hangod annál inkább bő. De most mit csináljak? Ó, Istenem.
Ha tudnám, hogy honnan szerezhetek macskát, már rég hoztam volna. Macska birodalom. Tudom, Robocafé, ezt a pályát ismerem, alig ha Lady Girl X-től. Nem reklámozom a csatornáját, de iratkozzatok fel rá. Szerintem jó. Hát wow, hát ez jelentősen megváltozott. Ez tényleg megváltozott. Nem csodálkozom. Itt most mit kéne csinálnom? Na így leixeltem, amit Gergő mondott, fiát, hogy leixelem, csak is simán. Jó, de azért kell az emót. Jó, ez most már a végére csak szórakozás. Így ha ellapozunk, bám. Az mi volt? Azt még egyszer. Te. Fú, te. Amúgy ezek az emótok nagyon jók. Nem értem, miért tudtam meg ezeket. Halál! Mi a... Loser. Jó. La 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 la. Úgyhogy jó tudom. Ha bekapcsolom a emótokat, akkor igen, így megy, szóval inkább ezt választom. Táncolj a futószalagon! Dike visszahozta a fejpántját. Kifizetem, itt is, ezt is. Tessék, robopincér, itt a bankkártyám, fizesse ki nekem, aztán ezt most ígyjuk meg. Na most dobjuk el. Figyeljétek a karakter száját, úgy mozog a szája, ahogy beszélek. Berege, Bribru, ezt kapcsoljuk ki, haláli untat. Azt hiszem nem ez lesz életem legrosszabb játéka. Oak Street. Most mit kell csinálnom? Ja, semmit. Na nézzük. Hol a házam? Itt van. De akkor nem utolsó háztól. Még körülnézek, mi történt itt. Bob City-be. Úgy, itt körbe megyek, azt. Utolsó háztól, hogy akkor mi történt, és mi nem, még nem volt bekapcsolva a felvétel. Meg tényleg, majd videón kívül valahogy akarok szerezni, kis állatot. Majd a kövi videóra láthatjátok a bokából. Na, örülj te fiú! Azt mondtam, örülj! Ó? Ja, lepődj meg! Azt mondtam, lepődj meg!
tetszik neki a ház. Hát itt van még egy szoba, itt van még egy szoba, ez az emelet. Aztán itt van egy lazuló szoba. De most menjél be, csukjuk be is első szint. Gyorsan le. Gyorsan. Ezt fogom mondogatni. Na szóval, nem bírok kimondani az első szót, ami eszembe jut. Kaka. Este lett, mire leértél, mit tettél te odafent? Itt láthatjátok, itt próbáltam finomgatni, te meg kelljél már fel. Na végre. Na most dobjuk ki az embert. Jó éjszakát odakintre. Na cső.